Sziasztok, éltársak! Most ezt a kést hoztam nektek bemutatni. A bemutatóban megpróbálok adatokat, meg személyes ilyen kis kapcsolódási pontokat, vagy hogy is mondjam, fölvázolni, hogy én hogy állok ehhez a késhez. Ez a Sámánnak, Németh Lászlónak az egy új verziójú bovia, volt neki régebben egy Anaconda nevű elég szép termetes darabja. Élőben nem volt hozzá szerencsém, de képeket láttam róla, eléggé zoral volt. Na, tehát maradjunk ennél a bovinál. Én erről a Facebook oldalán értesültem, mert csinált róla egy videót, hogy van neki egy ilyen, ez egy új változata a késének. Ennek a késnek, vagy egy új típusú kést próbál meg behozni vele. Gyorsan néhány adat. Ezeket én méricskéltem, tehát plusz-minusz néhány millimétert ide-oda, meg grammot, azt nézzetek el. A végére írtam a tömegadatot, de talán azzal lesz a leginkább érdekesebb kezdeni. Ez egy 707 grammot mértem, 707-708 grammos kés, ami igencsak nehéz, még nekem is nehéz, pedig ugye a modern bovival én szeretek dolgozni, az nincs ennyi. Az fél kiló fölött van jóval, majdnem 600 gramm, de jóval hosszabb a pengéje. Nyilván a markolata más. Tehát én ott érzem leginkább, meg ugye a pengehossz, nem is a pengehossz, hanem inkább a markolaton érzem azt, hogy nagyobb a tömeg. Tókkal együtt 918 grammot mértem. Ez egy fekete marha bőrtok, ha jól tudom. Majd erről is fogok beszélni, mert van néhány érdekessége, ami szerintem kicsit úgy hozzátesz ehhez a késhez. Az teljes hossza én 317 mm-t mértem, penge hosszra 180 mm-t. A penge hossz az eddig értendő, eddig a pontocskáig, illetve úgy mutatom, hogy eddig. Itt. Legalábbis én itt mértem a 180 mm-t. 8 mm vastag Schleipner, a Schleipner pedig 60 Rockwellre volt feledzve. Itt szeretném hozzátenni, hogy én amikor fölvettem a kapcsolatot Sámánnal, megrendeltem, utána küldött egy dokumentációt a megbeszéltek alapján, hogy ez lesz a kés. Igaz, hogy egy egyszerű docfile, de ott volt benne méret, anyag, markolatanyag, nagyon sok minden benne volt, tok, milyen típusú kés, mindenféle ilyen kis okosság benne volt. Ennek nagyon örültem, mert ez szerintem így tiszta, hogy le van úgymond papírozva idézőjelben a sztori. Ez nekem hozzátett. A penge szélesség. Na most ez itt egy érdekesebb része a sztorinak. És itt jön egy kis kitérő a penge szélességgel kapcsolatban. Én néztem Sámánnak ugye az Intruder kését, szerintem ez kicsit az Intruderből is készülhetett, bár ez csak saját elgondolás, nem biztos, hogy így van. Viszont nekem az Intrudernek az, hogy csak 140 millis pengéje van, és tehát számomra úgy néz ki, mint egy feszítővas, egy éles feszítővas, az nekem nem tetszett. A Clip Point hegyű 160 mm hosszú pengés Intruder már kezdett valami olyasmire hasonlítani, ami nekem tetszik. De még valahol mindig nem éreztem azt, hogy ez most nekem marhára kéne.
És nem sokkal később, egy pár hónappal később hozta ki, csinált erről egy videót a Sámán. Itt a penge szélesség, ami szerintem egy kicsit ilyen optikailag tuningolja az egészet, egy optikát ad, jobb optikát ad neki, és olyan bovis lesz tőle tényleg, nem egy egyszerű clip-point hegyükés, hogy szélesedik a hegy felé a penge szélesség. Tehát előre, a clip-pointig kb. Eddig tud szélesedni. Én itt olyan kb. 46 mm-t mértem. Nagyon nem szerettem volna rányomni a tolómérőt. Lehet, hogy egy pár tized ide-oda, tehát lehet ez 47 is, meg 45 is, mindegy. Én mondjuk 46-ot mértem körülbelül, és itt pedig 42 mm-t mértem, itt a tövénél. Tehát van ez a 3-4 mm szélesedés, amitől szerintem egy olyan pluszt ad ehhez a késhez, amitől olyan jó szerethető lesz. Amiért nekem tetszett. Én a Bowie pengéket nagyon szeretem, a Clip-point hegyűt is szeretem, de a Bowie-nak valahogy egy kicsit olyan szélesedő, előrefele szélesedő pengéje szokott lenni. Általában, nem minden esetben, de sok esetben. És nem is feltétlenül hasonló a hegyük, de a mostani újabb, modernebb Bowie-k általában ilyen Clip-point heggyel készülnek. Tehát ez ami nekem hozzáadott egy kis pluszt ehhez a késhez, és ezért voltam úgy, hogy ezt meg kéne rendelni. Nem kifejezetten vagyok oda a hazai gyártók, kérem, ezt most is el fogom mondani. De van olyan kés, ami nekem tetszik, akkor azt meg fogom rendelni. Ha van rá keret, és úgy látom, hogy érdemes belevágni. Tehát nem minden késre ugrok rá, az biztos. Ami ugye és akkor, tehát itt a penge szélességnek mondtam az adatait. A markolatról egy kicsit. Én markolathoz 137 mm-t mértem, és ami fontos, hogy van egy jókora nagy törővég rajta, ami nekem kifejezetten tetszik. Én ezt szerintem ez kell, hogy legyen egy ilyen késen. A Trailmasteremen és a Recon Scouton ugye nincsen, ebbe az hiányosságnak tartom, hogy itt hátul nem nyitott a markolat. Ugye full tank késről beszélünk, tehát az jól látszik, hogy azért úgy nincs kispórolva belőle az anyag. Ugye fekete FR4 markolat sikerült rá, a szegecseket, vagy nem is tudom, tehát a rögzítéseket mondta László, de sajnos elfelejtettem, és nem akarok túl nagy hülyeséget sem mondani. Nézzétek meg a Facebookon, az oldalán fönn van a videója, erről elég sokat elmond róla. A markolat szélességre én 35 mm-t mértem itt, itt pedig 24 mm-t. Ilyen hal testszerű kialakítása van. Az, hogy itt hátul így szélesedik ebben a dimenzióban és ebben is, ez úgy érzem, hogy szükségeltetik hozzá. Nem tudtam kipróbálni, tehát csak érzésre mondom azt, hogy ez itt jó helyen lesz. Akkor még egy kis apróság, 2 is. Nos, ugye ezen egy integrált keresztvas van, tehát erről nem fog lelazulni. Nincs az, hogy mint a Cold Steel-nál, vagy bármelyik ilyennél, hogy akár le is lazulhat. Nem szoktak túl sűrűn, de időnként lelazulhatnak. Itt ilyen probléma nincs. Ami még érdekes, ezt nem tudom mennyire fogjátok látni, de kicsit mintha ugye itt a gerincre nem merőleges ez a keresztvasnak
síkja. Kicsit itt előrébb van, ez a felső része, és kicsit meg hátrébb van. Na most én otthon, ahogy így fogtam a kést, én éreztem azt, hogy nincs az, mint a kolcszileknél például, azoknak elég nagy keresztfasuk van, hogy ugye amit leszoktak ott szedni sokan, mert hogy kicsit bántja az ujjukat, vagy valami. Most ennél nincsen, mert pont jó. Tehát ez egy pluszpont. Ez csak így azt mondom, hogy érzésre azt mondom, hogy ez így marha jó lesz. Még nem tudom, de tartok tőle, hogy ez ilyen lesz. És akkor a másik kis érdekesség, ez a kis letörés. Ami ugye itt van kaparóél ezen a kis darabon, de az elég határozott. Viszont itt ez olyan 30 mm-es letörés, ami arra jó, hogyha így meg akarod fogni a pengét, akkor nem fogja itt vagdosni a kaparóél az ujjadat, ami nem hátrány. Ugye itt a clip point teteje nem kapott élt, tehát nem éles, úgyhogy ha esetleg valahogy így kellene dolgozni, az se lenne probléma. Tehát, mert mondjuk a Cold Steel-nál ez is elő szokott fordulni, hogy az itt fölül éles, és ez nem olyan kényelmes. Ugye egy szabja leélezést kapott, és egy konvex élszalag van rajta. Hát ez olyan konvex élszalag, amit hogyha én így elkezdenék otthon csiszatolni magamnak valami késen, egy normál élszalagos kést, átkonvexelni, akkor lehet, hogy valami hasonló jön neki. Nekem ez így tetszik. Elég jó éle volt úgy, ahogy megjött, ahogy kivettem a dobozából. Én még egy icipicit finomítottam rajta, de sokat nem tettem hozzá Isten igazából. Csak azon vettem észre, hogy amikor szeleteltem azt a papírhengert, A4-es lapból összetekert papírhengert, hogy egy kicsit olyan nem elég határozott. Na most ezen javítottam azzal a kis gyémántos fenős lötyimmel egy kicsit. Nem kellett sokat hozzátenni. Ezt állíthatom, úgyis elég éles volt, de így meg aztán végképp marha jó éle van. Ugye a Schleipnerrel igazság szerint másodszor, szóval nem sok tapasztalatom volt eddig a Schleipnerrel. Egyedül, amit így komolyabban bevetettem kést, az a Hennen Knifes-nak volt az Adventurer 2, nekem ott tetszett maga a Schleipner, mint anyag. Remélem itt is tetszeni fog. Hát talán akkor ennyit egyelőre a késről, és egy kicsit a tokról. Ezt meg majd később megmutatom, hogy ez itt mi is akarna lenni. Ez majd egy kicsit később. Nos, ugye ez egy jó masszív tok. Itt van, hát nem fog, talán látszódik, kis ilyen élvezető, vagy nem is tudom micsoda, bele van ragasztva. Marha masszív, így is merev. Ez tök jó ez a tok szerintem, ez a D-gyűrű, ez meg valami frenetikus. Én nem is értem, hogy... Szóval ez nekem kicsit úgy elkerülte a figyelmemet. Nagyon jó. Tényleg az övre fölrakok egy karabinert, az puff. Kimész az erdőből, nem kell öltözni, vetkőzni. Úgyhogy ez tök jó. Nekem ez marhára tetszik. Amit én igazából én próbálom megkeresni azt, ami nem tetszik nekem annyira az egészből. Talán egy dolog, amit lehetne talán javítani, hogy ehelyett a szegecs helyett, ami itt alul van, egy ilyen, hát ezt nem tudom, hogy hívják, csőszegecs, vagy a fene tudja, mi lenne a jó megnevezés, hogy ide egy madzagot befűzni, ha esetleg valakinek kedve támadna ezt a tokkal együtt 900 g fölötti kést az oldalán hordani húzamosabb ideig. Egy madzaggal talán jó lenne valamilyen szinten a lifegést megakadályozni. Én ezt az egy dolgot láttam, ami hát olyan nem kifejezetten tetszik. De nem az, hogy nem tetszik. Nekem ez így is bőven jó, mert majd mindjárt vagy
elmondom, hogy nekem miért nem probléma ez, de másokra gondolva talán ez egy minimális fejlesztési lehetőség lehetne. De amúgy a tok marha jó, ha vészeseti fenést akar az ember csinálni, ez mondjuk elég hülye hangzik, hogy vészeseti fenés, ugye itt a nyers része van a bőrnek. Ha befújkálnám azzal a gyémántos bizbaszkával, akkor ha nagyon meg akarnám oldani egy kis fenést, akkor talán még az is megoldható lenne. Nyilván nem pont erre gondolt Németh Laci, amikor ezt csinálta, de én ezt is kilátom ebből. Ami még egy kis pluszpont, ez a szegecs. Először kicsit nehezen jár, de most már egész jó, hogy itt van egy plusz rátét, ami miatt itt magát a markolatot nem fogja bántani a szegecs. Szerintem ez egy tök jó elgondolás. Tényleg látszik, hogy úgy a tapasztalatokból így át lett ültetve sok minden, és úgy ez úgy jól jött ki. Ez az egész kés. Tehát úgy nem tudom, ez marhára is tetszik, mondom, ez a Bowie forma nekem nagyon tetszik. A tömeg meg olyan, amilyen. Tehát ezek nem kisvasak. Ugye kb. Olyan 10-12 mm-rel rövidebb a pengéje, mint a Recon Scout-nak, viszont a Recon Scout az csak 420 valahány gram, ha jól emlékszem. Vagy 440, most nem tudom pontosan, ez meg 700 fölött van. Tehát van benne bőven anyag. Most én néztem az oldalát, érkezett kérés olyanra, hogy FFG leélezésű legyen ez a kés, ami nem egy elvetendő ötlet, viszont ha úgy lenne, és én kérném, akkor az FFG, de én nem is FFG-t kérnék, hanem egy full convexet, úgy, mint a Trailmasteren, meg mint a Modern Bovin. És egy olyan 10-15 mm-rel hosszabb pengével kérném. Most, hogy ezt miért kérném? Azért, mert ennek most úgy érzem, hogy nagyon jó helyen van a tömeg közepe. Tehát itt van valahol pont a keresztvasnál. Na. Tehát így. Az a lényeg, hogy itt van valahol a tömeg középpontja, és hogy ez a tömeg középpont ne menjen se hátra, se túlzottan előre, amit itt elveszítenénk anyagot, azt valahova előre pótolni kellene szerintem. És full convexbe kéne megcsinálni, az nagyon ütős lenne. Mondjuk így is ütős, nekem ez a szabja él, ehhez a késhez kifejezetten tetszik. És akkor még egy kis apróság, hát ugye itt van a zsinórfurat, de én nem szeretem a zsinórokat, viszont itt úgy éreztem ennél a késnél, hogy itt indokolt lenne egy zsinór. Azért eznek elég nagy a tömege. Ha ez úgy megszalad, az úgy nem olyan fincsi. Ráadásul éles is, mint a veszedelem. Most találtam otthon ezt a kis alumínium karabinert, fűztem rá egy ilyen kis zsinórkát, ezt meg így fogom, és így ráakasztom, hogyha ha sújtani akarok vele, és akkor kész, meg van oldva, és akkor fönn van a csuklómon, így. Nem mozog olyan, tehát eddig mozog, de már még mindig jobb, mint a semmi, és mégis le lehet venni róla. Tehát én ezt találtam ki. Vagy bejön, vagy nem, majd kitaláljuk, meglátjuk. Ez a random reszelés. Ez egy nagyon fontos része ennek a markolatnak. A tömegre megint csak fölhívnám a figyelmet, ez sok, nem kevés. Ha nem lenne rajta ez a reszelés, sokkal bizonytalanabb fogást eredményezze. Nekem így 8-as kezem van, nagyobb mancsokba valószínűleg jobban passzol a kés, én meg megpróbálok majd alkalmazkodni hozzá.
átalakítatni, meg ilyesmi nem nagyon szeretném. Legalábbis nincs tervem erre. Nekem így tetszik ez a kés, ahogy van. A kidolgozás elég szép. Már-már olyan, mintha egy gyárból jött volna le. Nagyon szép, finomak ezek az ívek. Sehol nem vág. Itt sem vág sehol. Teljesen jó. Nagyon jó. Nincs illesztési hiba, nincs semmilyen ilyen probléma. Szóval szerintem ez egy marha jó kivitelezett kés. Ennyi lenne a bemutató, és miután ilyen szép nagy vasacska, ezért van itt 2 vastagabb rönköcske, ami nem teljesen van kiszáradva, meg 4 darab vékonyacska, azokat fogom először szétcsapkodni. Ezt igazság szerint így azt kell mondjam, hogy így saját élvezetre, tehát itt így nem fogtok látni, nem biztos, hogy látjátok az arcomat, de közben mindig nagyon fogok vigyorogni, hogy működik ez a kés. Mert szerintem ez marha jól fog működni ebben a közegben. Aztán megpróbálok egy kicsit farigcsálni vele, nyilván csak egy kis tollasságot, semmi extrát. És a kaparóélhez hoztam egy szikravetőt, mert talán az jobban fog látszódni a videón, mintha csak egy kis fenyőgyantás fadarabkát próbálnék meg kapirgálni. Elég jó a kaparóéle. Úgyhogy a bemutató legyen ennyi. A következő videóban megmutatom, hogy nekem hogy sikerült felaggatnom magamra ezt a vasacskát, és akkor nekiállok ennek az ütőfázós sztorinak. Remélem ami itt van még ütőfa, az nem fog eltörni, de hát majd meglátjuk. Úgyhogy ennyi a bemutató. Sziasztok, éltársak!